Kocsmáztál, persze. Most jövök a nagy. Azt mit csináltál? Ne is mondd. Kártyáztam. És azt mit játszottál? Hát tudod, ez a... Itt a piros, hol a piros. Azt hogy kell játszani, Kovács? Na figyelj ide! Volt 1000 forintom, amit még nem ittam meg. Eltettem a piros hetest. És? Kijött. Nyertem 36 000. Jó, de jó, Kovács. Megint feltettem a piros hetesre, az megint kijött. Nyertem 360 000. Tudod, úgy beindultam. Nagyon beindultam. Feltettem mindenemet a piros hetesre. És kijött, Kovács? Kijött az anyja úristeni, a több finkó. Kovács, ha én így jártam, komolyan mondom, én leharaptam a saját farkamat. Szerinted mi van a számban? Erről jut eszembe. Kocsmár, útkor jövök haza hajnalba. Kivár az ajtóba, az egy drága feleségem. Elkezdett ordibálni. Hogy hol voltam ilyen sokáig, meg hogy nézek ki? Most te csak úgy ezt hagytad? De hogy komám, mondtam neki, ne károgljál már asszony, elég vagy az, hogy kettőt is látok belőle. Látod, komám, ez az, hogyha mi kocsmázunk, akkor ők mindig kiabálnak, pattognak, bezzeg, amikor ennek aggód rászó, aggód metikál, az nem számít. Az nem. Múltkor is hogy jár? Elviszem az asszonyt a kozmetikushoz, hallod, ott ültem vele egy fél napot. De legalább szebb lett, nem? Gondolta ő? Mondtam neki, nem baj, drágám, de legalább megpróbáltam. Egyébként, komám, mostanában meg nem látnak a TPC-odákat. Komám, hát én kint voltam Párizsba. Én megnéztem a foci erdét. Kicsoda? Te Párizs? Ki Párizsba? Ki? Aki dögén túl még sose volt Párizsban. Mondom neked, hogy Párizsba voltam. Jó, ha te mondod, én elhiszem. Akkor mesélj már. Milyen az a Párizs? Hát komám, Párizs az egy olyan falu, mint Fékesüke. Mondjuk egy picit nagy. Közében áll egy nagy vasoszlop, hogy mindenki tudja, hogy az a falu köze. Jó van, de mondjuk ott nem is beszélnek magyarul. Hogy mondtad magad megint? Hát komám, nagyon egyszerűen. Vittem magammal egy ceruzát. Egy ceruzát, komám. Mit? Nagyon egyszerű, elmesélem. Leültem egy étterembe, jött is egy kis ödös kis pincércsaj. Rajzoltam neki egy tyúkot. Egyből láttam, hogy éhes vagyok. Hozta nekem hitelem az aranysárga tyúkuslevest. Aztán rajzoltam neki egy poharat. Egyből tudta, hogy szomjas vagy. Hozott nekem egy üveg bort. Ennyi? Hát ennyi komám. Utána? Egy kis idő múlva odajött, csávosan rám nézett, kivette a ceruzát a kezemből, és rajzolt nekem egy gumit. Egy gumi? Egy gumit. Azt mit mondtál neki? Hát mondtam neki, honnan tudta, drágám, hogy ott hagytam a gumicsizmát. Hallod, komám? Amúgy meg, hát én is megnéztem már az élményt. Miért? Nem vettem? Meg hát. Tényleg? Ja, Az milyen? hát ilyen TBC-s. Miért köhög? Nem. Ez nem köhög, ez ilyen lapos. Hát akkor hogy TBC-s volna? Hát ez úgy TBC-s, hogy a képernyőjén. Na, az TBC-s. Felipán tévéauta az nem TBC-s, hanem léces, szöveges, diódás. De hol értél hozzá? Hát ez a világ legmodernebb adásvelő készüléke. Léces megtöveg. Na ide figyelj! Azért léces, mert olyan vékony, mint egy léc. Középen áll egy nagy szövegen, na a képernyője, az diódás. L, C, D is. Most, hogy mondod, lehet, hogy igazad van, mondjuk nem TBC-s, hanem LCD-s. De azt tudtam, hogy 3 betű, nem. Meg azt is tudtam, hogy SIG TV. Hát az is 3 betű, nem? Így van, Kovács. És mit csináltál a régi tévékkel? Hát az úgy volt, komám, hogy mondta ez a szerelő gyerek, ez a Vince fiú, tudod. Az ilyen robbanásos, veszélyes, úgyhogy elvittem anyósomnak, hogy hagyd nézzek. Jó tettem, Kovács! Jó tettem! Hallod? Nem volt ez egy kicsit olyan drága mulatozásos? Hát mondjuk ez úgy volt drága, hogy nem volt olcsó.
Komám, te már ilyen, még síkba, meg nagyba látod már még a foci meccseket is? Hallod, Komám, hát ez a tévé, ez valami csoda. Én ebben a tévében már nem csak a labda után szaladgáló játékost látom, de ebbe belefér az egész futballpálya. De én még az unatkozó kapust is láttam. Sőt, mi több, ennek van egy olyan képessége, ez minden megmelegít. Minden? Minden. Még azt is? Hát pont azt, ezt a képi világot. Na azt megmelegít. Na figyelj ide. Van az a időjárás bemondó, az a, hogy is mondják már, hogy hívják ez a Gánoé. Gánoé. Az van. Az, mikor úgy reggel mondja az időjárás. Az mondja. Kivágott. Ki van neki vágva? Mini szoknya. Nagyon mini. Na, én azt akkor úgy reggel kimerevítem. Hallod, én egész nap tátott szájjal azt nézem. Komám, a merevítésünk vezetne. Én az asszonnyal kibra vágam az ovális szexet. Milyen szexet? Hát tudod, a ovális szexet. De abban meg mi a jó? Komám, az a 2 perc sem, amíg az asszony nem tud beszélni. Nálunk meg a múlt hét végén képzeld el, hogy rokon látogatás. Hát így jöttek már hozzám te. Asszony unokahuga jött, Debrecenből tudott faluba. Mit csináltatok vele te? Hát mit csinálják? Hát most megmutatta a falun, mit csinálják? Megmutattam neki a kacsát, kecskét, meg a tehet. És mit szólt hozzá? Nem szólt a szegény semmit, csak egy valamit csodálkozott, de nagyon. Mi csodál te? Hogy miért bőg a tehén egész nap? És mit mondtál neki? Hát mondtam neki, na ide figyelj egy kicsi szívet. Mondjuk, hogyha neked is rángatnák a csecset minden este. A bikához nem visznek el egy évbe, csak egyszer. Szerintem te is bőgnél. Mit szólt hozzá? Azt mondja, ő nem bőgne, hanem ordítanak. Na, akkor már erőt eszem. Útkor meg nekem rálépett a kislány ujjamra. Micsoda te? Hát a tehén. Tehén? A tehén. Mit csinál? Bementem a lovasszekérrel a kaurázba. Jött az orvos. Megnézte. Azt mondta, hogy ne kell vágni. Ne kell vágni? Mondtam neki, levágom én magának, doktor, ugye nem a kislány? Haza jöttél? Dehogy jöttem, komám. Jött egy gyönyörű kis ápolónéni. Azt mondta nekem, hogy borotválás lesz. Felhúztam a nadrágomat ámorszára, erre mondta, hogy nem ott lesz, hanem ott. Le akarta borotválni micsodát a szőr? Le akarta, komám, hiába mondtam neki, hogy a tehén a kislány ujjamra lépett, nem a szépságra. Hát komám, mit csináltam? Hogy lekoltam a gatyába. Mondom, lesz, ami lesz. Elkezdett borotválni. Egyik kezére. A másikkal a szélszámot állította. Balra. Egy kicsit magadott. Majd megint jobbra, megint balra. Egy kis időben mondtam neki, hagyja drágám, megáll az már magát. Előtt eszembe, hogy én is voltam a múltkor itt a orvoshoz, csak a fogorvos. A Gabihoz? Igen, a Gabi. Fájt a fogam, mondom neki, húzza ki. Azt mondja erre, hogy kihúzza, de előtte lomtalanítani kell. Miért meg kell várni az őszi lomtalanítást? Fájdalomtalan. Jaj, az mondás. Azt mondja nekem, hogy ad egy injekció, azt akkor az úgy jobb lesz. Mondom neki, nekem nagyon, mert én attól leállítom. Én is elállítom. Erre tudod, mit mond? Azt mondja, hogy elalta. Hát mi az, ahol nem kell félni? Mondom neki, ha nem kellett félni. Azt mondja erre nekem, hogy akkor itt van egyszer Viagra, azt vegyem meg. És akkor nem fog fájni? Hát azt, hogy attól még fog fájni, csak legalább lesz, amiben kapaszol. A Viagráról jut eszembe. Tudod, milyen az én szexuális életem?
Nem. Olyan, mint a tévéhiratok. Rövid, unalmas és teli van katasztrófás. Teszel ellene valaki? Mondtam az asszonynak, drágám, jövő héten megyek fel a doktornőhöz. Itt a beácskál? A beácska doktornő. Sarany. A kis aranyoshoz. Megmondom neki, írjon fel egy szemdiagrát. Hát, ha jobb lesz valamire. Az asszony mit szólt hozzá? Azt mondta, hogy ő is jön. De miért? Csak ő meg te tanusztilatszél magának. Mi megad? Azt mondta, azt a rostárszerszámot használni akarom, mennyire érkezik. Na, de komám, annyit beszéltünk már. Enni kéne a nagy csücsühöz. Inni van. Enni kéne, csak az a baj, komám, hogy most nem lehet. Hát miért nem? Tudod, mit vett nekem az asszony karácsony? Egy motorosztát. Helyzetet meghatározó GPS-et. És az meg mi a francba? Van, megmutatom, el is hoztam. Ez mi a szökszár? Ráolé volt GPS. De ez nem ilyen izé. Ez nem kínai, ezt az asszony vette, nem tudom, ezért látod ilyen infravörös kávé. Infravörös? Az a baj, hogy ezt így mikor bekapcsolja az asszony. Igen? Elindulok mindig úgy, ahogy merre. Tomá, hát ez egy csodálatos találmány. Hát egy ilyet én is veszek az asszonynal. Ráakasztom a nyakára. Ülök a kocsmába. Hallom, hogy jön az asszony. Futás egy másik kocsmába. Hát sosem tudok meg halál. Ebbe igaz. Hallottam? De akkor most tényleg nem viszunk semmit? Dehogy nem, Tomám. Elárulok neked egy jót. Úgyis 4 szem közt vagyunk, igen. Én a múltkor találtam egy pénztárcát. Isteni volt pénzzel. Nem mondom. De mondom. Mit csináltál? Vallásos ember vittem le. Elvittem a tiszteletes polcát. Ide a távol tiszteletes? Magából tiszteletes polcát. Minek? Hát megkérdeztem tőle, hogy mit csinálja vele. Azt mit mondod? Hát azt mondta, hogy csináljak úgy, mint Jézus Krisztus. Azt mit csináltál a pénzzel? Hát volna változtattam, Tamás! Van mit inni! Otthon van a pincébe! Menjünk, Tomás! Írjuk magunkat! Laposan! Hát alaposan! Menjünk, Tamás! Volt itt a maszmester, angyalom vagyok, most is részege vagyok tőle, angyalom vagyok, szeretem halálom, de alig állok, mégis szeretnek a lányok, angyalom vagyok, szeretem Hallod, Tomás? Ja, hozom. Megkóstoljuk mindjárt, Tomás. Már nem olyan, mint a tavalyi, de Ez már nem olyan. én azt hallottam, hogy vasutas emberek vannak, igaz? Van itt vasutas ember? Most a vasúton van védőital? Az micsoda? Ásvány! Hiszen ezt ki kéne próbálni védőitalnak a vasúton. Mit szóltok hozzá, Polly? Szeretnék egy-két főnök urat megkérni, hogy fáradjon ki, kóstolja meg velünk ezt a kis árut, hogy a vasúton be lehet ezt vezetni végre. Mondjuk augusztus 1 Vagy nem, hajlanik a hangban 18-án. Jézuskám, gyertek is. Szeretettel várjuk. És most is. Egy ilyen szakmai végzetét. Ja, korcsinok is. Rendezett, de nem isznak. Na, akkor egy kis kóstolást, egészségünkre. Na mit szóltok? Váltál vagyok? Védőitalnak, hol lesz? Na, kóstoljátok meg, és szerintem a csomagúti főnöknek adjuk meg a szót, hogy augusztus 1-ével. Szabad alkoztathatnánk ezt a kis árut. Esetleg egy kis ásványvíz mehet bele. Kéksem.
korlátlan számba adjuk, de lesz egy olyan javaslatom, majd nem tudom a szakszervezet mit fog hozzászólni, hogy télen a nagy hideg ellen való védekezés ellen nem mozgó. És a BB jogot az hova bújgatjuk el? Itt a kiegészítőt azt a szabad idő. De szabad időben! Igen? Mínusz 25 alatt. Akkor én azt mondom, egészséget, Egészséget. további jó dolgozást kívánok mindenkinek, érezzétek jó magatokat,